A Barcelona védői, Koné annál inkább, de most itt majd Nyilasi Tibi elmondja, hogy mit kellett volna ehelyett csinálni, vagy mit lehetett volna. Hát nagyon szépen csinálta, itt lehet látni, hogy az 1-1-et Koné gyönyörűen lejátsza egy bokamozdulattal, itt jön a másik. Hát ha Töröcsik András lett volna, akkor ő benéz középre, és a visszagurítás helyett röviden balba elsővel lepofozza a jobb alsóba, úgyhogy hát ez egy gyönyörű szóló volt, hogy a vége nem sikerült, hát azt hiszem a Barcelona szurkolók nagyon jót. Aztán a 49. percben Márquez beadja, Piqué, hát csak továbbítani tudja, de ez a szerencséje, mert Escudéról bepattan a labda. Igen, ezzel indult el tulajdonképpen a Barcelonának a menetelése. Nem tudjuk, mi lett volna Piqué labdájával, de valószínű, hogy abból nem született volna gól. Hogy aztán eljutott volna a Barcelona játékoshoz, ez már örök rejtély marad. Escudé megoldotta a barcelonai csatárok gólképtelenségét, és egy öngóllal vezetéshez jutott a Barcelona. És teljesen felszabadultan kezdett innentől játszani. Trükköztek minden, ami belefér. Nézzék, itt Messi ugorhat ki, Palop lábbal hárít. Hát ahogy Sanyi is mondta, görcsódó volt a gól, onnantól kezdve kijött a Sevilla, és mikor már területe van a Barcelonának, akkor már pillanatokon belül lövik a gólokat, ők gyártják a helyzetet. Iniesta, Ibrahimovic, Henry, megint Palop volt a végállomás. De az nagyon gyönyörű volt, ahogy Ibra bokából lerakta Henrynak a labdát. És itt meg egy beadás, kevés helyzete volt, lehetősége a Sevilla együttesének. Itt most Valdez ment. Igen, Kapperről lemaradtak, különösen Dani Alves, úgyhogy Palop, Barcelona kapusa, Valdez a lehető legjobb pillanatban jött ki. Nézzük. Henry kezd keverni, és takarásból lövi el, ahogy Horváth Ferenc kollégánk mondta, ezt is hárítja Palop. Bizony, Sanyi kis lövés volt, hogy meglepette volna, mint ahogy meg is lepte Palopot szerintem, de azért még tudott hárítani. És aztán folytatódott a tűzijáték a vendégek kapuja előtt. Ez egy megmentett labda, ez is ajtó-ablak, el is lövi, de megint Palop az, aki ment. Itt meg Ibrahimovic, majd Pedro is hozzáér, ám a végén menteni tudnak. Igen, itt még Messi, aki óriási helyzetben kapja a labdát, ugye itt rosszul dönt. Jól nézi meg pedig szerintem. Jól, igen, csak az a nehezebb ott a rövid sarokban, ahol 20-25 centi hely van a kapus és a kapufa között. Tehát ilyen a futball, hogy ezeket a döntéseket, ugye ha elhibáz egy játékos, akkor csak görcsöl utána, mint ahogy Ibra is sok esetben, aztán egy jó döntéssel felszabadulnak a gátlások. Tessenek figyelni, ekkor már ugye megvoltak a cserék, föl van Pedro is a pályán, ez volt az első megmozdulása, Palop volt a végállomás. Aztán jön a második, nagyszerűen ugrik be oda, és egy pimasz gól, Xavi volt az, aki ezt a forintos labdát adta. Erre mondják, hogy ez az a papír, amire már csak írni kellett. Ez olyan labda volt, mondjuk kellett hozzá Pedro is, hogy bemozogjon az üres területre, de ez a passz is gyönyörű, meg ez az átemelés technikailag én szerintem nagyon szép gól volt. Talán ez volt egyik legszebb gól. De még ezzel nem volt vége, mert valami hasonlót majd látunk itt a végkifejletben is, tényleg gyönyörűen oldotta meg Pedro, aki most már majdnem minden meccsen, amikor beküldik a pályára, lő gólt. Xavi indít. A másik oldalon ott van Dani Alves, a beívelést pedig elvéti Pedro, és ez a jó Messinek. Hát, hogy elvéti-e, vagy szándékosan húzta le az utolsó pillanatban a fejét Pedro, azt nem tudom eldönteni, de szerintem igen. És nem, igazadban Messi volt tőle. Kihagyhatatlan helyzet adódik Messi előtt, aki aztán egy átétel után rögtön bepofozza. Úgyhogy innentől kezdve aztán tényleg már focisuli volt. Hát nem akarok vitatkozni Sanyi veled, de ez is igényt tarthat a napgóljára. Vitatkozhatunk, mind a kettő tulajdonképpen szép volt, de én azt gondolom, hogy jellegtelen. Itt már parádézott a Barcelona, és ez is tulajdonképpen belközépre. Itt már szellősen védekezik a Sevilla, tehát itt már nagy gondot nem okozott, viszont Messi dicsérjük meg, mert viszont bokából nagyon szépen elpopozta a labdát Palopnak, de ennek esélye nem volt, hogy hárítsa ezt a lövést. A vége könnyed, Barcelona 4-es lett. Az első fél alapján nem így indult, úgyhogy ezért kell vigyázni azzal, hogy szünetben bármilyen messze menő következő